Montenegró egy kisebb balkáni állam az Adriai tenger partjánál. Nem az Európai Unió tagja, de tárgyalások már folynak ebbe az irányba. Ennek ellenére pénznemük az euró, és Magyarországról egyre többen látogatnak ide, aminek több oka is van. Egy személyivel is be lehet lépni az országba, kevesebb mint egy óra a repülőút, illetve más nyaraló helyekhez képest olcsónak számít. Én Budapestről a fővárosba, Podgoricába utaztam. Azt kell, hogy mondjam, a repterük iszonyat kicsi. Körülbelül akkora, mint egy nagyobb Lidl, ráadásul a podgyászokat traktorokkal húzták. Az sem semmi, hogy a reptérről kizárólag taxival vagy bérelt kocsival lehet bárhova is eljutni. Se tömegközlekedés, se más járat nincsen. Már itt érdemes megjegyezni, hogy itt mindenből lehet, sőt érdemes alkutni. A taxisok is direkt magasabb árat adnak, amit már csak annyival lejjebb lehet tornászni, ha húzod a szádat. Podgorica sajnos nem egy szép és látványos város, inkább egy nagy káosz. Az egyes részei teljesen különbözőek, kissé elhanyagolt, és turistaként nincs sok látványosság. Ennek ellenére lehetett találni több szép helyszínt is, de ezek nem elegek ahhoz, hogy bárkinek is javasoljon Podgorica meglátogatását. De az emberek nem is Podgorica miatt mennek Montenegróba, hanem a tengerparti városok miatt. Mi első körben Budvába utaztunk, ami Podgoricából egy 1,5 órás buszút volt. Buszok a két város között kb. Fél óránként közlekednek, klímásak és kényelmesek, ráadásul elég olcsók. Viszont a buszpályaudvarokon csak készpénzzel lehet fizetni. Ez amúgy nem volt teljesen egyedi, így mindenképp érdemes készpénzzel készülni az útra. Budva azonnal magával ragadt. Podgorica után pedig igazi felüdülés volt. Hegyekkel körbevett hangulatos tengerparti város. Nem kicsi, de a távolságok akár gyalog is bejárhatók, ami jó, mivel a tömegközlekedés egész Montenegróban katasztrofális. Itt Budapesten már hozzá vagyunk szokva, hogy a telefonunkon látjuk, hogy hol járnak a buszok. Ott ilyesmiről ne is álmodj. Minden buszmegállóban egy fickó ül, aki árulja a jegyeket, amit felszálláskor eltépnek. A tengerpart viszont fantasztikus. Egy apró kavicsos tengerpart vár minket, csodásan tiszta, kellemes hőmérsékletű vízzel, szuper éttermekkel, meglepően jó árakkal. Ebből talán egyedül a kavics okoz némi problémát, ami miatt az érzékenyebb talpú embereknek érdemes lehet beszerezni fürdőcipőt. Meg kell, hogy mondjam, itt bőven volt mit nézni, ha csak sétált az ember, vagy ha fürdőzött, vagy ha sikerült elkapni egy helyi fellépést. Ételek tekintetében mindenképp halat vagy tengeri herkentyűket ajánlok, mivel friss alapanyagból rendkívül ízletesen készítik el. Persze kerestük a helyi jellegzetességeket az éttermekben, a boltokban és a pékségekben, de azt kell, hogy mondjam, sajnos ilyen téren Montenegrónak nincs erős egyedisége. A következő állomásunk Kotor volt, ami egy még csodálatosabb élményt adott. Ha valaki csak egy helyre szeretne elmenni, akkor mindenképp ide látogasson el. Budvából kb. 1 óra a buszút, és ide is nagyon könnyen és kényelmesen lehet eljutni. Maga Kotor egy kicsi település, mi nem is ott szálltunk meg, hanem a mellette lévő Skályeriban, ami szintén a Kotori öböl partján helyezkedik el. Onnan kb. 10 perc volt Kotor csodálatos óvárosába sétálni. Az öblöt minden irányból hatalmas hegyek veszik körül, és ez adja meg a hely csodálatos egyediségét. Így sokkal kevesebb időt töltöttünk a tengerparton, mivel ez a hely olyan sok felfedezni valót rejteget. Az óváros szűk utcáit járva, bazárokba vásárolva gyorsan telik az idő, ráadásul a magas kőből épült épületeknek köszönhetően a hőmérséklet is hűsebb, mint bárhol máshol, így még a déli órákban is kellemes. Itt amúgy nincs siesta vagy hasonló, így bármikor beülhetünk egy étterembe, amiből rengeteg akad a környéken. Azt kicsit sajnáltuk, hogy itt sem találtunk túl sok helyi ételt. A legtöbb étteremben olaszos jellegű fogások közül lehetett választani, ami pizzát és tésztákat takar. Ezek legalább nagyon finoman voltak elkészítve. A város oldalát szegélyező hegyre kiépített lépcsősoron lehet feljutni, ahol először egy templomocskához, majd tovább haladva egy várromhoz lehet eljutni, ahol a kilátás lélegzetelállító. Azt azért fontos megjegyezni, hogy ehhez azért nem árt egy kis sportosság, mivel körülbelül 1350 lépcsőfokot kell megmászni, ami nem kis idő és erőfeszítés. Javasolt mindenkinek megfelelő mennyiségű vízzel készülni, mert mire felértek, tuti leizzadtok. A látvány viszont tényleg mindenért kárpótol, főleg naplementekor, ami azért is jó, mert már nem volt olyan meleg. Amikor viszont felmentek, azt is vegyétek figyelembe, hogy a lejutás is egy külön edzés. Másik program, amit nem érdemes kihagyni, az a motorcsónak túra, ami csupán egy 3 órás utazás, de igazán tartalmas. A vicces az volt, hogy 12-en szálltunk be a motorcsónakba, és ebből 7-en magyarok voltunk. Persze ez annyira nem lepett meg, mivel egész Montenegróban többször akadtunk magyarokba, akikkel jókat beszélgettünk. A csónakázás közben több helyszínre is elvittek minket. Megmutattak 2 szigetecskén lévő templomot, egy második világháborús rejteket, egy börtönből átalakított hotelt, és végül fürdőzhettünk a Kék barlangnak nevezett helyen, ahol a víz áttetsző türkisz színben pompázik.
Az egész túra nagyon kellemes volt, ráadásul az idegenvezető mindig mesélt nekünk a látottakról angolul. Itt jegyezném meg, hogy a montenegróiaknak nem erősségük az angol, de mindig bele lehetett futni olyanokba, akikkel lehetett beszélni. A saját nyelvük a Google szerint a montenegrói, de a fordítóban erre nincs lehetőség. Egy helyi lakost megkérdeztem erről, és ő mondta, hogy valójában szerbül beszélnek, és azt használjam a Google fordítóban, ha valami szöveget értelmezni szeretnék. A túra nem volt drága, de itt is érdemes alkudni, mert 5-10 eurót is lehet így spórolni. A Kotori öbölben a túra szerelmesei is megtalálják számításukat. A környező hegyekre kiépített ösvényeken lehet feljutni, ami nem kis feladat, főleg úgy, hogy néha még kecskék is az utunkat állják. A hegy tetejére feljutni körülbelül 1,5 óra volt, és úgy tűnik, hogy nem valami népszerű célpont, mivel csak egy túrázóval találkoztunk egész idő alatt. Itt is ugyanazt mondható, mint korábban, hogy megéri a befektetett energiát, hiszen a kilátás meseszép. Innen föntről az egész öböl látszik. Összességében azt mondhatom, hogy megértem, miért lett Montenegró ilyen felkapott a magyarok között. Nincs messze, nem túl drága, és változatos lehetőségeket kínál. Tanácsként viszont azt javaslom, hogy Podgoricában ne időzzetek, hanem vegyétek az irányt Budvába, vagy még inkább Kotorba. Ha valamikor pedig eljuttok ide, akkor ahhoz nagyon jó szórakozást kívánok.